Sziasztok, Lauda Nandi vagyok, és ez itt a Nyugi a Marikler Podcastja. Romhányi József, a róka és a holló. Téma és variációk. Róka és a holló, megírta az opusz. Mindannyiunk előtt ismerős ez opusz. Mégis elismétlem a -e témát pár szóval, majd megtoldom néhány variációval. A téma. Fencsücsült a holló a dús hársfa ágán csőrében jó nagy sajt, fogyasztásra várván. Arra kószált búsan a ravaszdi róka, ki nem jutott sajthoz, fagyos szentek óta. Hogy a fára nézett, elszállt komor kedve, felújjongva tört fel mohó gyomornedve. És szólt álnok bájjal. Tollad, óbe ékes, hogy madár király légy, régen esedékes, és a neved holló, oly olvadó omló csak hangod nyikorog, mint egy rozsdás olló. A dicséret szép szó, ám de a bírálat már olyas valami, mint ki nem bírálat. Így hát a holló, hogy meggyőzze a dőrét, Vadrikácsolással rikácsolással tátotta ki A sajtja lehullott, erre várt a róka. Ezúttal elnyerte tetszését a nóta. Első variáció A róka szájában egy jó darab rokfort, megette a felét, de már az is sok volt. Komoran ült ott fenn a holló a hársfán, s megakadt a szeme mesebeli társán. Nosza, ő is rögtön ravaszkodni kezdett, fondorkodott, tervelt, s az eredmény ez lett. Ha ez nem ismeri Özopusz meséjét, megadta a sors a sajtszerzés esélyét, és már is megszólalt cifra ódon módon. Ó, rókám, ne hitt, hogy tán csak gúnyolódom, Királyi palásnál szebb, vörhenyes bundád, Le is nyúzzák rólad, mielőtt megunnád, Mégis tekintélyed csorbítja a szégyen, Hogy hangod megcsuklik fenn a magas cében. Rókánkesértésre tágratátva száját, Cáfolatul tüstént üvöltött egy skálát. De meg kell jegyeznem erről az esetről, Hogy a sajta fára azért nem esett föl. Második variáció Fencsücsült a holló, falt sok puszta dőrit. Annyi maradt mégis, majd lehúzta csőrit. Lent a rókánál egy jó nagy ementáli, de már falánk gyomra kezdett ellenállni. Hogy látta a hollót, ez a megcsömörlött. Brr, még egy sajt, morgott. el az ördög! Hogy vagyunk? szólt oda a holló ásítva, s a sajtja lehullott a sejmes pázsitra. Fúj, vidd el! nyöszörgött undorral a róka, és amit tett, azóta nevezték el róla. Harmadik variáció Éhesen gubbasztott hollunk a hárs ágán, s töprengett az idők változandóságán. Éppen arra kószált a bú sovány róka, sajtlikat sem evett húshagyóked óta. Meglátva a hollót, könnyesen sóhajtott. Mit ér ravasságom, ha neked sincs sajtod? Nincs, felelt a holló. Rég nem ettem sajtot. Viszont dalolhatok, hogyha úgy jóhajtod. – Tudom, kedvedre volt múltkor is az ének. Sajtal! szólt a róka. Így kell a fenének. Negyedik variáció. Fencsücsült a holló a dús hársfa ágán, Csőrében trapista hivalkodott sárgán. Jött az éhes róka, Látta, hogy a helyzet megegyezik azzal, Mit özopusz jelzett. Szólt hát álnokvájjal! Tollad ó, beékes, hogy primadonna légy, régen esedékes, és a neved, hallg, hogy leng lágyan, holló. Csak hangod nyikorog, mint egy rozsdás olló. De hiába várt arra az róka, hogy sajt hullat majd a hollónóta. Mi volt eme -e nem várt, különleges, ritka, szerény, józan, okos hallgatásnak titka? Nem hajszolt a dicsvágy, sem nagyzási hóbort. Az igaz viszont, hogy fehér holló volt. Ötödik variáció Fenn a holló csörben egy szép kicsik vargli. Gondolta a róka, jó lesz kicsikarni. S bár az özopozi helyzet elé tárult, csak felnézett szótlan, ácsorgott és bámult. Bámult sóvárszemmel, szemmel, csendben, pedig tudta, ravasz hízelgéssel könnyen sajthoz jutna. A holló csak várt, Várt odafenn a hársván, szeme kérdőn függött mesebeli társán. Miért hallgat a holló? Miért nem szól a róka, holott más a szokás kétezer év óta? A róka néma volt, a holló megsüket. Kérem elnézésüket!